Sziasztok! A 80-as években vagyunk, az International Spring Fesztiválon a PTE meghívásából foglalkoztunk eddig a 70-es évekkel, a 80-as évekkel. 60-as, 70-es. Bocsánat, a 60-es évekkel, a 70-es évekkel. Elnézést. Ligeti Gyuri barátommal ülünk itt ketten. Sziasztok! Engem meg Zazának hívnak. Konyítunk a zenéhez, de csak úgy, hogy zenélünk, és alapvetően úgy nem feltétlen konyítunk a zenéhez, hogy mi itten nagyon ismeretet terjesztenénk. Szerintem jó ízűket beszélgetünk maximum, és ahogy haladunk a gyerekkorunk felé, feltehetőleg egyre több személyes és érzelmes élménnyel fogunk telítődni. A 80-as évekhez érve itt a stábbal egy nagyon komoly beszélgetés már kialakult a múlt heti adás környékén is. A heavy metaltól, a high metaltól, a diszkón át, a Michael Jacksonig, szóval az a bajom, hogy nem tudom, hogy a Gyurinak mivel van a 80-as évekből meg. Majd meghallod. Majd meghallom. Én magam 79-ben születtem, én gyerek voltam a 80-as években Ajkán egy gyárvárosban. A magyar zenéket hallgattuk. A magyar zenéket lehetett hallani, nyugati zenéhez hozzáférni nagyon nem lehetett, erről volt szó már korábban is. Gyuri, neked volt nyugati zenei élményed a 80-as években? Hát hogyne. Hát és honnan? Te honnan hallgattál zenét? Hogyan hallgattál zenét? Hát nem, hát akkor volt mi volt az a Danubius rádió? 80-asban? Aha. Danubius rádió. Meg hát a Petőfi. A Petőfin rendesen egész lemezeket adtak le, és így emlékszem, hogy volt olyan, hogy mit, azt hiszem az volt a címe, hogy Magnósoknak, vagy valami ilyesmi volt a műsornak a címe, és konkrétan egész lemezeket adtak le, úgyhogy amikor odaértek a B oldal, vagy az A oldal végez, akkor így mondták, hogy akkor most kérjük, fordítsák meg a magnót, és akkor így, vagy a magnószalagot, vagy a kazettát. És akkor szépen nézzél, végére tekertél, megfordítottad, és akkor elindítottad. Tehát volt egy ilyen és akkor azt jelentett, hogy akkor kell megnyomni a rekord gombot. Tehát, hogy azért volt, de az a baj, hogy ezt így elfelejtik az emberek. A rádió sugárzott egy lemezt, Egészbe, és kifejezetten azzal a célral, hogy otthon a hallgatók vegyék föl. Így van. Tehát, hogy azért egész más volt. Most nem azért, én nem vagyok ez az ilyen nagy, ilyen Kádár rendszer imádó, meg semmi, de hogy volt egy, hogy is mondjam, a kultúrának volt értéke. Tehát a popkultúrának volt értéke. És ez nyilván semmi köze a Kádárhoz. Tehát, hogy figyelj, egyik oldalon ugye van, nyilván most ennek a társadalmi politikai olvasatában ne is nagyon menjünk bele, de hogy közben, ami egy tök érdekes dolog, hogy mondjuk neked, illetve azoknak a barátaimnak, akiknek mondjuk a szülei már rendelkeztek bakerit gyűjteménnyel, vagy valamiféle zenei gyűjteménnyel, őnekik valahogyan volt egy elképesztő előnyük. Én például a gyerekkoromban a Rajmi nevű kedves barátomtól kaptam Kispát kazettán, tőle kaptam egy csomó punkzenét kazettán, mert hogy egyszerűen előrébb járt korban tőlem, pusztán attól a ténytől, hogy nem az én apám tangó harmonikázott otthon, és magyar nótákat, meg ilyesmiket énekelt a haverjaival. Ez volt mondjuk a kora gyerekkori zenei kontextusom, meg hát hallgattam a magyar zenéket, amiket a rádió sugárzott, a Neoton Familiát, az Ergót és társait, de hogy mondjuk nem hallottam Iron Maident a rádióban, és ha lementem egy boltba, nem tudtam Iron Maiden kazettát venni, ha szerettem volna is. Hát az azért volt, tehát ugye a 80-as évek végén már, amikor így kezdett így a politika így egy kicsit így átállni, akkor ott már volt ugyanígy a Petőfin volt a Garázs, az volt az megvan, a Ferrónak az már nekem a is megvan, mert az átlogott a 90-es. Hát azért 87 érted, tehát hogy azért az már az időszak, és ugye ő kb. Csak metált nyomott, tehát így, ő nem azt mondom, tehát hogy ő nem játszott le egész lemezeket, de ő játszotta a dalokat. Igen. És azért abban az időben én még emlékszem, hogy mondjuk a Danubius is játszott ilyeneket, hogy tehát mondjuk, hogyha most így vissza kell emlékeznem, hogy a Dire Straits-től a Money for Nothing, ugye, ami egy azért elég erőteljes gitározással indul, azért azt mi onnan ismertük meg. Tehát, hogy azért utána jött egy olyan nagyon sötét időszaka a magyar zenének, amikor az volt, hogy van benne gitár, jaj nem, meg hogy legyen benne szaxofon, és akkor jó lesz. Tehát, hogy én emlékszem ezekre, de borzasztó volt. Tehát az, hogy mit tudom, hogy volt olyan zenekar, aki ilyen ismerős zenekart ad abban az időben, amikor ti is indultatok, meg mi is,
hogy úgy kellett beadni a rádióhoz, a Danubius rádióhoz, nem tudom mi volt akkor éppen az anyagot, hogy a gitárszót le kellett cserélni szaxofon szólóra. Tehát, hogy őrület volt tényleg. Tehát, amivel tehát ne nagyon számoljon most a hallgatóság, a szaxofon szólók nem nagyon lesznek, és úgy egyáltalán a 80-as éveknek a részemről legalábbis biztosan nem a rádió barát oldalát fogjuk hallani. Nem, egyáltalán nem. Bár azért én mondjuk... Biztos, meg remélem lesznek is azért. Én azért popérzékeny voltam. Ja, és még egy dolog, itt van például ez a kazetta. Ez a kazetta, ez mondjuk tipikus, és ugye ez is egy nagyon még az előző kérdésedre. Ez egy Alphaville kazetta. Tehát, hogy volt egy olyan, hogy lengyel piac. Erre a fiatalabbak már nem emlékeznek. Ezt úgy kell elképzelni, hogy minden városa, itt is a Vásártéren volt a lengyel piac, és oda ki lehetett menni rendesen lengyel emberek, ugye ott, nem tudom, Pop Hilt Music, ez a neve ennek a valaminek, meg hát ugye volt a Jugoszláviában a Vertigo, ez volt, ugye, és ők csinálták ezeket, valószínűleg egy büdös fillért nem kapott a zenekar egyébként, ezek után a kazetták meg lemezek után, de hogy ugye ők kiadták a külföldi lemezeket, és nekünk onnan volt. Tehát én nekem az egész ilyen, tulajdonképpen a bakelit gyűjteményemnek a 90%-a az ilyen Vertigo lemez, megmondom, ez a kazettáimnak a 90%-a, ami műsoros, az viszont ilyen lengyel piacos. Tehát rendesen, a legtöbbet az általában nyáron, mert akkor dolgoztam, és mindig volt pénzem, és szombatonként lenéztem a lengyel piacra, Fonyódon, és akkor ugye ott voltak ezek a lengyel árusok, és egyszerűen így mindig a legújabb zenék ott voltak ilyen kamu műsor. Hát mégis műsorosnak néz ki, de hát nyilvánvalóan semmi köze nincs. Hát ez a korszak Jugoton, meg ilyenek. Tehát, hogy ez az volt a jugoszláv. Szóval, hogy igen, és hogy ezeknek meg volt kb. Minden, amire az embernek így ez ingerenciája volt megvenni, és akkor persze nyilván, és ugye olcsón, tehát ahhoz képest, hogyha meg akartál venni egy triálboltba egy ilyen úgymond eredetit, akkor azt már nagyon nem tudtál megvenni, vagy hát ugye meg tudtál venni, de azon a lengyel piacon 3 másikat kaptál. Akkor nyilván azt vettem meg. Na hát ez volt. Szóval most nem lesz annyira, legalábbis akkor én nem azzal kezdek, nem nagyon popzenével fogunk kezdeni. A zenekar, ami nekem nagyjából elviszi a 80-as éveket, ezt úgy hívják, hogy Hüszkerdű, amiről ahova lehet őket sorolni, ez az amerikai induló hardcore mozgalom. Minnesotai, Los Angeles-i gyökerei voltak ennek, a Black Flag, a Replacements és a Hüszkerdű, nagyjából a triumvirátus. És mindhárom zenekart szeretem, de a Hüszkerdű valami egészen embertelen élő dinamikával bír, és ha valakit megnézhetnék élőben, biztos, hogy őket választanám. Sajnos csak hallgatni tudjuk őket, de egy koncertfelvétellel fogunk kezdeni a Hüszkerdűtől. Hadd a szomszéd is, úgy persze. Ezt úgy szeretem az elején, ezt amikor mostantól már van. Zseniális. Check 1, 2, hit. Check 1, 2, 2, 2, 2.
picit hagyom ezt a koncertet, mert ha nem bánod, persze. Én a Whiskeyről szívesen beszélek, vagy beszélek egy picit, aztán ugrunk tovább majd az időben. De hogy aki nem ismerné a Whiskeyt, nem feltétlenül lepődnék meg. Minnesota-i punk mozgalom és a do-it-yourself punk esztétika egyik atyáról beszélünk, Trio, Evidensen, és a színpadot úgy kell elképzelni, hogy itt ugye az egyik frontember a dobos, a másik frontember a gitáros, és itt vannak mögöttem, igen, az urak, bocsánat, nagy, de jó, köszi a preszt. Van a dobosunk, a gitáros énekesünk, és ott a basszus gitárosunk. Kísérletesen hasonlít a Nirvanára egyébként a történetük. Hát zeneileg is. Zeneileg is, igen, és a Nirvana nagyon sokat citálja is őket. Tehát a Kurt Cobainnak az egyik kedvenc zenekar, akivel őket nagyon sztérni volt. Nagyon hamar lettek ők széttartóak, ugyanis ez a két úriember nem tudta egymást elviselni végül, mert hogy olyan erős volt az esztétikai, zenei és világnézetbeli különbség köztük. Az imád a New Day Rising című dalt hallott tőlük, itt a karrierjük elején vannak, de ez a zenekar 79-től 85-ig volt aktív, tehát 6 évről beszélünk, 5 évről beszélünk igazából. Ez alatt az idő alatt csináltak 6 lemezt, és végig turnéztek gyakorlatilag az egész bolygón. Úgy, ahogy van, minden este. Leginkább az USA egyébként ott lettek ők sikeresek, de végig turnézták az egész bolygón. És semmi más nem hozta létre ezt a zenekart, mint hogy mindhárman Ramones rajongók voltak, és lementek a garázsba Ramones játszani. És akkor azt lehet tudni róluk, hogy klasszikus, naív tínédzser fiúk, akik a garázsban zenéjegyeknek, Ramones játszanak, társasoznak, kártyáznak, hűlnek, és az egyik ilyen hűlésból, az egyik ilyen közös társasjátékuknak lett a neve az, hogy Whiskey, ami azt jelenti fordulóban meg bánul, hogy emlékszel. Igen. Ez egy ilyen barkóba-szerű játékoknak, ez volt a barkóba-szerű játékoknak a neve, és aztán végül ez lett a zenekaruk neve is. Az előző adásban már volt róla szó, hogy közben mindazoknak, akik mondjuk nem az USA-n akarnak utazni, ugyanez a zenekar és ugyanez a zenei világ az, aki a Police-t Európából vendégül látja a 80-as évek elején a klubjaiban és koncertezteti. Volt közös koncert, meg ilyenek, szóval tök érdekes ilyen szempontból is. Na de ugorjunk el a Whiskey-től, Gyuri, mert elstoppoltam az adásban egy nagy időt a mániára. Az nem baj, az tök jó, meg én annyit fűznék ehhez hozzá, mint így nem akkora rajongó, hogy tulajdonképpen az egész, tehát hogyha így azt kéne nézni zenetörténeti szempontból, hogy mi jött ezután, akkor valójában az R.E.M. is, meg a Pearl Jam igazából innen érthető meg igazán, tehát ebből a Whiskey az R.E.M. abszolút a 80-as második felével, az ő karrierjük vége felé az R.E.M. fölfelé, mert volt közös koncertjük. Tehát olyannyira egy iskola, hogy tényleg a college rockos, értelmiségi, intellektuális, alternatív rock zenétől az egészen súlyos punk zenét citálják őket szerte a világon. A Refused, akiről ugye mondjak, azt lehet tudni, hogy a Cyberpunknak a videójáték zenéjét most a Refused énekesével közösen csinálták. Képzeld, a Cyberpunkban van egy klub, ahol koncertezik egy zenekar. És azok nem tudom hányféleképpen lehet végigjátszani a játékot, de hogy ilyen 5 vagy 6 az a zenekar eljátszik a cuccban, és ezt a Refused írta oda. Ja. És például egy ennyire mára mondjuk popkulturális tényezőjű punkzenekar, vagy ott a Green Day, ők mind valahogy a 80-es éveknek a punk mozgalmából, ők maguk is ide hivatkozzák. Szóval ez egy meghatározó korszak, legalábbis az amerikai punk történelmében mindenképpen. Na. Gyuri, majd lekevered akkor valamivel. Jó, hát én meg egy egészen ilyen, nem tudom én, hát egy angol, tipikus 80-as cuccal fogok indítani. Viszont ugye ez a Yes lesz, és
ugye mivel a 60-as évek és 70-es évek, illetve azt hiszem 60-asban hangzott el Yes. 60-asban volt. Viszont most megnézzük, hogy mit csinálnak a 80-as évek, mert akkor lettek igazából szerintem ilyen világsztárok. És figyelj, hogy egyébként Yes-es voltál? Én nagyon vagyok. Mert képzeld, én Yes-es nem voltam, mert csak egy lemezüket még szerettem, a Fragile-t. Viszont azt olyan szinten, hogy az A oldalon volt a Fragile, a B oldalon meg a Underground voltak a nem tudom mi volt már címe a lemeznek, de ezeket hallgatom, és szegény Underground feleltök, egy csomószor át kellett tölgetni, mert ugye akartam a Fragile-t hallgatni. Úgyhogy, de igazából ezt mindenki ismeri, de azért is gondoltam, hogy ezzel nyitok. Jó. Azt akarom így még gyorsan elmondani, hogy igazából az ebben a csodálatos, hogy ők gyönyörű szépen átmentették a 60-as éveknek ezt a progresszív rockját, így a 80-as években, és abszolút sikeresek voltak vele, tehát hogy így, és mondom, és mákjuk volt a 80-as években igazából. Figyelj, hagyja csak szólni, figyelj, a felvételi technika az hol tart a 80-as években? Ez itt, azt hiszem, hogy ez 80... most nem is tudom mennyi volt ez lehet, hogy pont 80. Igazából itt már majdnem ez a full ilyen virágában volt. Talán a full virág az ilyen 88 környékén jött, az volt az analóg technika csúcsa. Tehát az volt az, amikor már össze lehetett kötni magnókat, tehát egy rendes 24 sávos magnókat össze lehetett kötni, és a keverőpultok már 128 sávot tudtak ugyanakkor. Ez volt az analóg technika csúcsa. És nekünk egy ilyen pultunk van? Nekünk egy olyan valami 26-ot tud, igen, de még ez 83. Yeah. De
De hogy igen, tehát hogy tulajdonképpen ez már, ha úgy veszünk, akkor 85-től 89-ig tulajdonképpen már szinte korlátlanok voltak a lehetőségek, hogyha egy jó és tehetséges zenekar volt. Tehát, hogy ugye itt hangsúlyozni kell, hogy nem úgy volt, mint manapság, hanem itt olyan zenészek voltak. Hát igen, mert hogy ugye ma a digitális technikának köszönhetően ugye meg lehet azt csinálni, hogy akár 100 milliószor föl lehet játszani valamit, ott pedig ugye ilyen Queen dokumentumfilmekben lehet hallani, hogy ugye amikor például a izét csinálták a Bohemian Rhapsody-t, ugye ott 8 sávuk volt, és ugye annyiszor kellett mindig, ugye ahhoz, hogy ilyen nagy vokálok lehessenek, ugye annyiszor kellett lekeverni és még rávenni, hogy a végén már átlátszott így a szalag, ugye annyira lement róla ez a has. És ugye, ahogy esetleg nem tudnám, miről van szó, az előző adásban egész részletesen elmeséltek ezt a vasokszínos akármi. Igen, tehát hogy már konkrétan átlátszott így a szalag, és hogy az volt, ezt emlékszem, hogy pont a Brian May mondja, a gitáros a Queenben, hogy a végén már nagyon oda kellett figyelni, mert hogyha valamit fölvettek, akkor valami el is tűnt. Tehát, hogy, és ugye akkor tudták, hogy na most meg kell állni. Most már kész a dal, nem? Igen, tovább nem szabad veszegetni, mert teljesen eltűnik még a gitár. Ez ahhoz képest, a fotóhoz képest, ami a Nagy Led Zeppelin könyvben bárki megnézheti, egy szobasalomban ül a Bonham, a világ legnagyobb dobszerkójával valaha láttam tulajdonképpen, ezek a 26-szoros lábon meg a minden őrület, és a szobában egyébként 3 darab mikrofon van, és az veszi a dobot. Bizony. És nagyon ügyes ez a technika. Egészen elképesztő. És ott azért ugye mégiscsak úgy van, hogy veszik azt a 4 sávot, rögzítik azt egyszerre, együtt játszanak a zenészek, és akkor azt mondják, hogy lehet a dal, fiúk, tessék, és eljátsszák a dalat. Nagyon várom, hogy egyszer... Ez történik? Ez. Hát én nagyon várom, hogy egyszer fölvegyek egy olyan dobost, aki ezt meg tudja csinálni, hiszen az a neve ennek a technikának, ennek a 3 mikrofonos technikának, hogy piramis technika. Na. És ez egy nagyon tipikus felvételi technológia, és ugye az a lényege, hogy tulajdonképpen ugye úgy kell dobolni, hogy teljesen kiegyensúlyozottan, tehát nem lehet hangosabb a cín, mint mondjuk a pergő, de úgy, hogy tehát semmit, tehát hogy azt konkrétan tökéletesen kell dobolni azt. Tehát egyformának kell lenni a lábnak, a pergőnek, a tamoknak és a cíneknek. Tehát, hogy ehhez a legjobb dobosok kell. Egyen dinamika. Így van. Egyen dinamika, de úgy, hogy a játék viszont dinamik, mert hát abban ennél dinamikusabban azért kevesen dobolnak. Így van. Tehát hallod a dinamikát a játékában, de nincsenek hangerő csúcsok. Ez azt hát, hogy nem üti erősebben mondjuk a pergőt, mint ahogy a lábat hozza, hanem pontosan úgy, ahogy kell. És ugye ezért lehetett 3 mikrofonnal őt fölvenni. Akárkit nem lehet. Manapság nincs olyan dobos, akit én hallottam, mondjuk nyilván. A jelenlévők mindig kivételek. Ezt gyűlölöm ezt. Ezt én gyűlölöm. Nem, mert téged nem próbáltuk, de egyébként meg kéne próbálni. Figyelj, tudod, próbáljuk meg, mert hát, figyelj Gyuri, én rakok be egy ilyen svéd csodát, mert hogyha már itt a zeneipar technológiai és egyáltalán hangzásbeli fejlődéséről beszélünk, akkor valószínűleg az abban egy óriási mérföldkő ebben. És én, aki nem vagyok egy abban rajongó, ezt a lemezüket iszonyatosan szeretem, ez a Visitors című lemez. Azt hiszem, ez a legkevésbé sikeres abban lemez. 1981-ből a Visitors című dallal, ezzel is indult, tök evidensek vagyunk, és a látogatók egyébként kábítószeres rémálmok érnek. Tehát a dal feltehetőleg egy átripezett éjszakán született, mert az abba se volt szent. Sőt. So ominously tearing through the silence.
things I love so dearly. The books, the paintings, and the furniture help me. The sequels are the ones again, and someone tries to dawn off. None of my friends would be so stupidly impatient, and they don't dare to call me anymore now. But how I loved our secret meetings. We talked and talked in quiet voices, smiling. Now I hear the moving of the noises coming through the door. I feel I'm cracking up. Voices growing louder, irritation building, then I'm close to fainting, cracking up. They must know by now I'm in here, trembling in the terror and the growing, cracking up. My whole world is falling and going crazy. There's no escaping now. I'm cracking up. These walls I witnessed are the anguish of humiliation, and see the hope of freedom glow in shining faces. And now they come to take me, come to break me, and yet it is unexpected. I have been waiting for these visitors. Help me. Now I hear the moving of the noises coming through the door. I feel I'm cracking up. Voices growing louder, irritation building, and I'm close to fainting, cracking up. They must know by now I'm in here, trembling in the terror and I'm going, cracking up. My whole world is falling, going crazy. There is no escaping now. I'm cracking up. Van, Gyuri. Ja, Szóval, hogy ez persze. dobolva van, és olyan Persze. dinamikával van ütve, hogy... És itt van ez a gyönyörű szép szintetizátor témánk, ami gyakorlatilag egy király riff gitár. Az. Now I hear the moving of the noises coming through the door. I feel I'm cracking up. Voices growing louder, irritation building, and I'm close to fainting, cracking up. I have been waiting for these visitors, growing, cracking up. I have been waiting for these visitors. Now I'm cracking up. I have been waiting for these visitors. Door I feel I'm cracking up. I have been waiting for these visitors. Close to fainting, cracking up. I have been waiting for these visitors. Na? Menő volt. Erre akkor továbbra is eurodiszkóval reagálok, Eurodiszkó. de hát ugye ez egy egyel későbbi eurodiszkó lesz. Viszont nem sláger, Alphaville.
Ugye a Forever Young-ot mindenki ismeri, de Világos. direkt ez a második, az első lemezen van, ez a második lemez. Csak az, hogy mindenki hallja, hogy azért ezek tudtak. Tényleg. Acrobats and comets floating by so fast. Children's faces smile like suns at last. Lilac butterflies are cruising without fear, all inviting you to stay and rest here. You can hold your car for an afternoon in utopia. We shall stop the wars on those afternoons in utopia. Mighty Mahmood drifts across the grass, healing lullabies for Easter time on Mars. Paint your hats and shoes with flowers and with stars, singing in metropolitan operas. You can hold your car for an afternoon in utopia. We shall stop the wars on those afternoons in utopia. You can hold your car for an afternoon in utopia. We shall stop the wars on those afternoons in utopia. You can hold your car for an afternoon in utopia. We shall stop the wars on those afternoons in utopia. On those afternoons in utopia. On those afternoons in utopia. Indul a Döbbenetes. következő dal már indult is. Figyelj, Gyuri, azt szeretném kérdezni, nagyon szép dal volt egyébként az Alphaville-től, nem ismertem én ezt az oldalát nyilván, de hogy neked egyébként mert hogy eszembe jutott róla a Tears for Fears. Ja, persze. És hogy azt nyilván én tudom rólad, hogy te hatalmas Tears for Fears rajongó vagy. És hogy neked... Valószínűleg a legnagyobb. Valószínűleg a legnagyobb. Hogy neked tulajdonképpen azon túl, hogy persze tök kortalan zenekarról beszélünk, mert hát ezek a 80-as években indult zenekarról, ugye a Tears for Fears 80-as években indult, de átlóg a 90-es a karrierjük úgy ráadásul, hogy a grunge őrülete mellett ők megmaradtak. Tehát én az MTV-n ugyanolyan joggal vetítettek Tears for Fears videóklipet, mint ahogyan a Smells Like Teen Spirit-et. Így van. Hát, Ez mi a fenétől van ez szerinted? hát Anglia mindig más volt azért, tehát hogy Angliában azért mindig egy ilyen nagyobb merítés volt, én úgy vettem észre, tehát hogy nem voltak ilyen... Szóval, ha úgy vesszük, hogy mondjuk Amerika volt szóval, hogy mondjuk magyarok vagyunk, tehát vegyük úgy, hogy magyarok vagyunk, és akkor nekünk, ami Anglia, az angoloknak az Amerika. Aha. Tehát, hogy ott egy akkora, tehát ugye még az angol csak piachoz és, igen, és az angol piachoz és mindenhez képest, tehát az úgy, ahogy itt nálunk is rengeteg ilyen olyan zenekar, hogy egyszer nem is érted, hogy mi az a zene, amit csinálnak. Na, ott Angliában is ugyanez van az amerikaiakhoz képest, ugye, mivel a zeneipar ugye már az ipar jellegénél fogva ugye rááll egy bizonyos stílusra, ugye ezért, amiről
múltkori adásban is beszéltünk, ez a hajmetál, tehát hogy ki tudott alakulni egy ilyen stílus, ami teljesen valószerűtlen szerintem. De hogy ugye, hogy ez meg tudott jelenni, és ugye az, hogy még mi is hallottunk róla itt. Tehát ez egy nagyon kemény dolog, és ugye ott gondolom zenekarok ezrei voltak így felsorakoztatva mögé a termék, vagy nem tudom én, egy termék mögé. És aztán Angliában meg ugyanígy, hogy ugye voltak olyan zenekarok, akik ugye, mint a Tears for Fears, ilyen, tehát hogy jók voltak. Tehát ugye az volt az érdekes, hogy volt egy koncert például, egy nagyon híres koncert, ez a Nebworth Park, és oda csak ilyen Eric Clapton, Dire Straits, meg az öregek, tehát akik így a 60-as években vagy a 70-es években indultak, ők voltak ott. Egyetlen egy zenekar volt, aki 80-as volt, az volt a Tears for Fears. Tehát ugye mindenki érezte, és a Tears for Fears sem így indult, tehát ugye ott is a Tears for Fears tulajdonképpen egy ilyen Depeche Mode utánérzés zenekar volt 83-ban, csak aztán jött a 86, ez a bizonyos Songs from the Big Chair album, és akkor ott hirtelen egy olyan változás történt zeneileg, és ugye ő bennük is, mondták, hogy olyan volt, hogyha fölébredtek volna. De ők is ennek az Artur Janovnak a terápiáján voltak, ezen a Primal Scream terápián, amin a Lennon. Aha. És hogy így mondták, hogy olyan volt, hogyha fölébredtek volna, hogy úristen, mit akarunk mi ezekkel a gépekkel? Hát emberek vagyunk, emberi zene. És akkor onnantól kezdve lehet, mit tudom én, tenor, szaxofon, lehet igazi gitár, elkezdtek gitározni, basszusgitározni, stb. Igazi dob. És onnantól kezdve... tanult zenészek, hogy ez... Hát, dehogy is, nem. Ők ezt full... Tehát Hát az a zene, ami az övéké, ez az ilyen new wave. az a new wave-es világ, ugyanaz a világ. Onnan indultak ők is. Ja. Csak mert én mikor a Head Over Heels-t meghallgattam, ez azon a lemezen van, a Songs from the Big Chair-en, egyébként a Donnie Darko című Jézusom mennyire jó filmnek az egyik legtökéletesebb helyén a főcímzene. Onnan ismerem egyébként nyilván alapvetően. Nekem onnan lett meg a Songs, vagy a Tears for Fears. Szóval, hogy egyébként az egy ébredés utáni első lemezen egy olyan kaliberű és zenei összetettségű sláger, hogy engem azzal fogott meg alapvetően, és olyannak hallatszódik, mint ezek az emberek mindent tudnának a zenéről. Tehát, hogy elképesztő mélységű zenélés megy. És azt mondod, hogy ők nem tanultak zenét ezek szerint. Nem, egyáltalán de ezzel nagyon-nagyon megleptél. Hát az volt a legjobb ebben az egészben egyébként, hogy ők tulajdonképpen Bathból származtak, tehát egy kis falu tulajdonképpen, hát jó város, de egy nagyon kicsi város a tengerparton, és hogy osztálytársak voltak. Tehát, hogy, és ez a legviccesebb ez az a egészben. világciki sztori, nem? Igen. És ugye úgy indultak el, hogy egész egyszerűen egy idő után ugye mindenki komolyan vett őket. Tehát, hogy mindenki pontosan tudta, hogy na ez nem a New Wave-nek egyik zenekara. Hanem ez egy zenekar, aminek ez a neve, és ők csinálják. Tehát, hogy saját rangon egy olyan zenekar, amelyik... És ugye ennek a legeklatánsabb például ez a Seeds of Love című dal, hogy mindenki, ezt nem akarom látszani, 7,5 perc, és egyszerűen videósláger volt, meg rádiósláger, a maga 7,5 percével. Tehát ez a legkeményebb. És emlékszem, hogy még később az Oasis-esek mondták, hogy milyen nagy hatással volt az rájuk. Igen, mert ugye az a dal, később azt nyilatkozta is a Roland Orzabal de la Quintana, az énekes, az egyik énekes, vagy hát az egyik tag tulajdonképpen. Aztán be is fejezem itt a YouTube. Nem, abban is dumáljunk csak. Szóval, hogy ő nyilatkozta, hogy tulajdonképpen az a I Am The Walrus című Beatles számnak az újraírása, és hogyha valaki ilyen füllel, szemmel hallgatja, akkor azt tényleg megtalálja benne. Döbbenetes. Na. Jó, hát egy másik angol már inkább ír. I wanna reach
Azt mondtam csak a Gyurinak, hogy az összes cintányér beütésnél rotyog a szalag, teljesen széthallgattam ezt a kazettát. Valószínűleg a 90-es években, ha leszek olyan bátor, akkor bemutatom, hogy tudom visszatekerni Paxtollal a kazettát, de hogy ez már az az időszakban van nekem, hogy ez egy 87-es lemez, ugye a Joshua Tree, és nekem az Achtung Baby volt a U2, és ezt hallgattam vissza, és még egyet előre, ugye a popot meghallgattam a U2-tól, és nekem ennyi a U2 egyébként összesen. Viszont ezt úgy hallgattam, hogy a Tiszaparton nyaraltunk mi a családdal sokat, leutaztunk, akkor már cigiztem stikába nyilván, és akkor elmentem a Walkman, Joshua Tree berak, föl, és lementem a Tiszapart, és hallgattam ezt, és cigiztem. És az előbb, amikor fölraktam a fülest, ilyen teljesen az a flash volt, csak akkor vettem észre, hogy mennyire rotyog a szélre a magasra, teljesen készen van. Csak a cigi nem volt. Csak cigi nem volt, igen. Meg víz. Gyuri, mind van? Na, a következő, ez is egy csodálatos eurodisco. Na. Hát enélkül sincs 80-as évek. Semmiképp. Aha. Úgyhogy, de ezt is nyilván mindenki ismeri, meg mindenki tudja mai napig, hál' Istennek. Hogy nekem az AH-ból is úgy az East of the Sun, West of the Moon lemezről voltak meg, ami ugye egy abszolút élő zenekaros lemez. Tehát ez minden, vagy élőzenés, vagy élő, hangszeres, ezt az ott kerestem. Szóval nem szintetizátor hanggal uralt zene, hanem hangszeres zene. De nagyon megszerettem az egész AH-t, úgyhogy akármint beraksz, jó lesz. Jó, hát az mondjuk direkt egy sláger. Yeah. Úgyhogy ennek egyébként a klipje érdemes arról még egy szót ejteni, hogy akkor milyen klippek készültek, nem tudom, a Take On Me című dalról van egyébként szó, és ugye rajzol van a klip, és ugye az konkrétan le van rajzolva. Úgy, mint hogyha egy megelevenedne
egy képregény, egy fekete-fehér képregény. És aztán ugye hány és hány zenekar játszott az Incubus a Drive-jában, ahogy magát rajzolja. Igen. A világ egyik legszebb férfi énekeséről beszélünk, Brandon Boydról, hogy ha esetleg van olyan nő, aki ezt nézi és nem ismeri az Incubust, akkor nézzen utána, hát ha beleszeret pusztán azért, mert csodaszép ember énekel. Olyan hangon, hogy megőrülsz, de nem lesz Incubusom, ez a 90-es évek. Vége. De hát volt aztán a Dire Straitsnek talán 1-2 évvel később volt azt hiszem ez talán 84-es, ez az AHA, és a Dire Straits ez meg 85-ös, vagy 86-os, 85 vagy 86, már nem, 85. A Brothers in Arms, aminek ugyanez volt, vagy hát ugyanez a stílusú klipje volt, csak ugye nem volt az, hogy az igazi keveredik a rajzzal, hanem csak rajz. De ez viszont keveredik, úgyhogy... Mert hogy egyébként nyilván tehát a videoklip kultúra, mint olyan, az dübörög. Igen. Ekkor már dübörög, és aztán nagyjából a 90-es évben éli talán fénykorát az MTV, amikor ugye 0-24-ben videókat játszott, és nem reality show-kat, tehát hogy az még az Hát még igen, az időszak. amikor a zene még ugye a legfontosabb dolog volt így a fiatalok életében. A zene legfontosabb dolog volt a zene tévén. Ja igen, a zene tévén, igen. Na, toljuk neki, így van. Ez a dal megvan nekem sávonként, csak úgy mondom. Talking away, I don't know what to say. I'll say it anyway. Today is another day to find you shying away. I'm coming for your love, okay? Take on me.
senkinek ne legyen kétség afelől, hogy az AHA az ilyen világsztár zenekarról beszélünk. A Gyurival épp arról beszélünk, hogy olyan a dobbasszus grúvja ennek a dalnak, annyira összetett és annyira egyedi, hogy eleve ki vagyok tőle borulva. A másik, hogy konkrétan nekem szegény Green Day, nem tudom, hogy örülne vagy nem, szerintem azt hiszem a Billie Joe Armstrong örülne, hogyha én azt mondanám, hogy nekem erről a dalról teljesen eszembe jut, majdnem káromkodtam, bocsánat. Teljesen. Figyelj ide! Ez lesz az új káromkodásom. Teljesen szeretlek, Gyuri, hallod? Teljesen. Tehát teljesen eszembe jut erről a Green Day, hogy a nagyon hasonló logikájú slágerről beszélünk, és egyébként egy iszonyatos, teljesen dinamikus slágerről beszélünk. Igen, abszolút. Ezt abba hagyom. Figyelj, teszek be valami mást, jó? Ami egyébként ennek a szinti ügyletnek egy egész másik oldala. 80-as évek vagyunk, filmzenénél vagyunk, és science fiction. Nyilván kitalálta mindenki, hogy a Vangelis a zene írója. Ez a Blade Runner. Akkor is berakok filmzenét legközelebb. Sötétedik meg, azért gondoltam minden rakni, mert eddig igazából, hogy úgy mondjam, hallgattál egy filmzenét. És hogy elkezd beborulni, és egyszer csak megjön az, amit aztán soha az életben nem keversz többet össze. Ez a Szárnyas fejvadász, téma lezárva. Hogy amikor csinálták a remake-ét, vagy hát ezt a második részét, vagy nem tudom minek kell nevezni, nem tudom ki mennyire rajongó, vagy kit mivel sértek meg, de hogy az egyik legfőbb feladat volt az a zenéje. Hogy abból indultak meg, abszolút. Hogy nyilván ez már... Szóljon ez, nem volt ez olyan szép. Hát hadd szóljon! Only this, dear, is goodbye. For our love is such pain and such pleasure that I'll treasure till I die. So for now, dear, au revoir, madame. But I vow, dear, not. Mert hogy egyébként nyilván ott vagyunk, hogy te közben csak csináld nyugodtan. Csinálunk közben. Úgy, te hallasz, én nem hallok a bal fülemmel, úgyhogy te tudok beszélni. Jó, igen. Szóval itt vagyunk a science fiction Atya Úristennél, az én számomra legalábbis mindenképpen. 1982, Ridley Scott rendezte, Vangelis írta a zenéjét. Abban a korszakban vagyunk, amikor ugye az alienek megjönnek szépen sorba. Abban a korszakban vagyunk, amikor a science fiction a Star Wars világával együtt teljesen felépül, és abban is, amikor a tudományos fantasztikum, mint olyan, az már inkább a kortárs és a 60-as évek orosz science fiction szerzőitől, szépirodalmi rangú szerzőitől dolgoz fel. Itt engedtessék meg megemlíteni Tarkovszkit, bár inkább a 70-es évekhez tartozna még, a 70-es évek végéhez, de a Stalker az egy olyan science fiction világot ábrázoló valami, amit
azért szeretnék róla beszélni, mert személyesen elég mélyen érint, hiszen az a város, ahol én egyébként laktam gyerekként, ez az Ajka nevű hely, a salakdombokkal, azzal a szürreális posztszocialista iparával, ami ott maradt. Ha valaki esetleg nagyon meg akarja nézni a várost, akkor szóljon. Van Elviszed? Elviszed. 10-szer akkora az iparterület, mint maga a város, ahol éltünk, és a város központjában egy salakdomb van, aminek a közepén egy ilyen ülepítő iszaptároló van, tó, gyönyörű türkiszöld színe van, ahogy leül a vörös iszap. A vörös iszap katasztrófáról nyilvánvalóan, hogy úgy mondjam, gondolom hallott az egész világ, na arról a városról beszélünk, ahonnan az iszap Kolontárt és Devecsert elöntötte. És nekem gyerekkoromban az az iszaptároló, ami egy ekkora óriási katasztrófát okozott végül, nekem a játszóterem volt. Ott játszottunk a srácokkal, a Rajmival, a Gyíkkal, a Dandával, a Tityóval, és sorolhatnám az összes elképesztő hülye nevű és elképesztő csodálatos... Tök jó nevek voltak csodálatos nevek, nem? Szóval oda jártunk föl, hát mikor mit játszottunk? Ugye játszottunk Terminátorosdit, játszottunk szárnyas fejvadászosdit, szóval hogy azt mi belaktuk, mint science fiction helyszín, és amikor én a Stalkert láttam aztán kamaszkoromban az Ajkai Filmklubban, akkor egy életre így megvilágosodtam, hogy hát abban élek tulajdonképpen. Úgyhogy nekem ez az egész science fiction őrület végül ilyen nagyon, nagyon meleg, otthonos érzést is jelent. Hát ez kemény. Ja, de jó Flash. Na megtaláltad a dalodat, Gyuri? Hát tulajdonképpen, ja, még keresem. Mert De vicces, azt akarom berakni, aminek olyan videóklipje van, hogy én sokáig nem láttam, megtaláltam, sokáig nem láttam videóklippel, mert ugye abban az időben, amikor ez megjelent, nem volt videóklip, közben meg is találtam. Szóval, hogy a Jan Hammer az végül is, ha valakinek mond valamit, ő is a 80-as évek amerikai ilyen sorozatfilmzenéinek a legnagyobb zeneszerző sztárja. Aha. És többek között a Miami Vice-nak ő írta a fő címdalt, meg egyébként nagyon sok Miami Vice filmzenét írt, hát nagyjából ő volt a fő filmzeneszerzője. És van ez a dal, amit most le fogok játszani, ennek nagyon vicces a videóklipje. Most az baj, hogy nem emlékszem pontosan, hogy kik vannak a videóklipbe, de hogy ilyen iszonyatosan nagy sztárok, az, hogy ugye mivel mindenen ő játszik, tehát hogy egyébként ez amit most lesz, itt minden hangszeren ő játszik, jó, mondjuk ilyen programozott dob van, de én. A dobosra emlékszem konkrétan, hogy szóval elkezd így, mutatják, hogy így fölveszi így a gitárt, elkezd így valamit így csinálni, és akkor azt hiszem, hogy talán jön azt hiszem talán az Eric Clapton, és így mondja, hogy na várjál, csak ad oda, és akkor ő elkezd gitározni, akkor átül a dobhoz, elkezd így dobolni, és akkor jön a Ringo Starr, és akkor ő így mondja, hogy na ennyi. És akkor nem tudom, jön a basszusgitár, és azt nem is tudom ki, de talán most nem akarok hülyeséget vagy, de mondom, nézzétek meg, végülis az a dal címe, hogy Skip Chaser, és akkor menjen is, aztán meghallgatjátok. De hogy így tipikusan visszahozza, ez is a Miami Vice-ot abszolút, tehát hogy így nem kell aggódni, fel fogjátok ismerni, hogy ez... A stílust? Igen, a stílus, ez egy az egyben ugyanaz. Nagyon vicces. Szóval Jan Hammer, Jével, nem Jan.
röhögsz, de majd féltem, hogy milyen műgitár szóló lesz. Ez nem gitár, azt mondja éppen Nem. a Gyuri, hogy ez nem gitár, hanem az imént látott úriembernek az a szintetizátor. A nyeles szinti. Vaupedál és Igen, Marshall láda. láda. Nagy Bocsánat, példaképen volt. Figyelj, az jut eszembe, hogy az ilyen invenciózus felhasználásnak és hangszerjátéknak azért hazánkban is van egy óriási csodája, a Besodrom nevű zenekar. Igen, igen. Amiben egy egészen őrület történik, úgyhogy ha esetleg valaki nem ismeri a Besodromot, akkor egyrészt menjen el, nézze meg őket élőben, mert az, ha majd lehet, édes Istenem. Ezzel most szar volt szembesülni, hogy Ja. menjen el, nézze meg élőben. Na de, majd egyszer ennek is vége lesz. Addig is Persze. szóljon a Depeche Mode. ...85-ben vagyunk, Hamburg, élő, Everything Counts. Jó. Friss lemez, friss dal. És az őrület, tehát itt azért nem annyian vannak, mint a Hüszkerdünk. The handshake, still the contract. From the contract, there's no turning back. The turning point of a career is insane. The only day, the fun fight, the contract, still is. Everything counts in large amounts.
Everything counts in large amounts. Everything counts in large amounts. Ezt viszont mindenki ismeri, és ugye igazából ezt muszáj lejátszanom. Hajrá! Ez a... Hogyha választanom kéne, akkor ez az, amire azt mondom, hogy a legnagyobb zene a világon. I never meant to call you when you sorrow. I never meant to call you when you pain. I'm the one that has you like. Meg emellett a világ legtehetségesebb valaha ért zeneszerzője. Mozarttal együtt. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Only want to see you bathing in the purple rain. I never wanna be your weekend lover. I don't wanna be some kind of friend. Hey. Baby, I can never steal you from another. It's such a shame our friendship had to end. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple
Ez egy rohadt hosszú szám, de azért merem így lehalkítgatni, mert biztos, hogy mindenki ismeri. És, de hogy az egyik ilyen, mert a múltkori adás, ugye beszéltünk Eric Claptonról, meg a Hendrixről, és ugye a kapcsolatot a kettejük között. Na és ide jön be Prince, hogy Claptontól megkérdezték, hogy milyen érzés a világ legjobb gitárosának lenni a 80-as években, és ő azt mondta, hogy nem tudom, kérdezzék meg Prince-t. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok itt a 80-as években. Zárjuk az adást egy magyar szerzővel, egy magyar zenekarral, a Homo Blues Bandtől fogjuk meghallgatni a Kőbánya Blues-t. Azért választottam ezt a töménytelen mennyiségű, zseniális magyar zenek közül egyébként, mert hogy ehhez a zenekarhoz szorosan kapcsolódik egy film, a Kopasz kutya, és azt hiszem, hogyha azt a filmet megnézi mondjuk egy külföldi diák, akkor nagyjából meg lesz neki a 80-as évek, és egyben a Homo Blues Band története, és megtudhatják, hogy milyen Billa király. Indítasz egyet, Gyuri, kérlek. Hogyne. Yeah! Kőbányán születtem, ott is nőttem fel. Vannak jobb helyek, de nekem megfelel. A tévében megnézem, ami nekem kell. Ott találtam asszonyt,
úgy alakult, hogy maradt még egy kis időnk, úgyhogy ez az én egyik személyes kedvencem. Küldjük a Fidónak? Küldjük a Fidónak. Küldjük a Fidónak, ha már a metál elmarad, bocsánat. De figyeljétek a Hammondot, milyen gyönyörű. Take me back in time, just before the warm sunrise, with your love inside of mine. Igazi 80-as refrén lesz. My body shine. Mondd el. Starship. Lonely rules were broken one magic night. I don't know why, but I feel like a child today, and I want that feeling to stay. I don't know why, but I know it's the only way. Whenever I hear you say, "Come and hold me." I can see your face in my mind. Szóval ez az a zenekar, akit úgy hívtak, hogy Jefferson Airplane a 60-as években, és aztán utána lett Jefferson Starship, majd amikor már egyetlen egy Jefferson nem maradt benne, akkor lett Starship. De a nő ugyanaz, ugye ez a White Rabbit-es nő. Grace Silk. Aha, ez ő. One magic night, I don't know why, but I feel like a child today, and I want this feeling to stay. I don't know why, but I know it's the only way. Whenever I hear you say, "Come and hold me." Oh, yeah. Hát akkor ennyi. Köszönjük szépen, a csodálatos 90-es években találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!